Most megpróbálom betájolni magunkat, hiszen itt egy elég komoly időutazásról van szó. Talán sokan emlékeznek, hogy ott a közeli Vígszát téren volt a tilos azár, abba az irányba, és itt a templomon túl pedig abba az irányba volt a Zanzibár, és Tódor barátommal itt találtunk egy üres helységet, ami nem kellett senkinek, és azt gondoltuk, hogy ez egy kulcspozíciót elfoglaló helység lesz az emberek éjszakai áramlásába, és nagyjából igazunk is lett, ugyanis a folyamatos nyitvatartás és őrjöngés itt a lakók agyára ment, de olyan mértékig, hogy rendőr rohamkocsik jöttek ki, és az egészet leállították és megtiltották nekünk, hogy itt bármiféle hasonló tevékenységet folytassunk. Ez volt az Egocentrum, ami összesen 3 hónapig működött, de ez alatt egy pillanatra sem zárt be. Csak egyszer, de akkor örökre. Ott álltunk egy üres helységgel, amit a saját elképzeléseinkre nem használhattunk, viszont volt egy régi barátunk, Balassa Péter, aki meg mozit akart csinálni, ezt az őrültséget vette a fejébe. Azt mondtuk neki, hogy Péter, itt a kulcs, ha te mozit akarsz csinálni, csináljál, addig csináld, amíg ez a hely nyitva maradhat, amíg a kulcsok a te kezeidbe lehetnek. Tessék! Itt van még a fűtés, a Cirkó Gejzír? Ez itt a kis ajtó mögött? 1994-ben Balassa Péter csak annyit tudott a Cirkó Gejzírről, hogy meg kell nézetnie, mert valószínűleg nem működik. A kifejezés azonban annyira megtetszett neki, hogy erről nevezték el a helyiséget. Hát az egész dolog az nagyjából úgy nézett ki, mint egy morzsabál, mindenki hozott, amit tudott. Péter szerzett valahonnan nagyon kiszuperált mozis székeket, valami bezárt moziból, aztán utána szerzett egy nagyjából 100 éves vetítőt, ami állandóan lefulladt azért, és ez mondjuk amikor egy vetítés során fulladt le, azért persze ez nem volt annyira vicces, és az Adélnak a állandóan lerobbanó bogár hátuljával szállítottuk a filmeket, ami hát tényleg ahol akart, ott állt meg. A régi vetítők szervizelése egy kis VD-40 és csavarhúzó segítségével történt. Egy bogárhátuba összesen 9 darab egész estés film kópiáját lehet bezsúfolni. Nyilván a nehézségek azok, amik nagyon megmaradnak, meg persze azok az örömök is, amikor az első Roma Filmfesztivált megcsináltuk, és azt láttuk, hogy a roma önszerveződés az itt van, és pártolja ezt. Balassa Péter a Magyar Rádiónak 1994-ben. Manapság a kisebbségek háttérbe szorulnak, és tolerancia hiányt érzek minden területen Magyarországon. Géza, aki azóta már meghalt sajnos, ő volt az első ember talán, aki nekünk segített filmet venni. Majd aztán átvettük mi, én elkezdtem járni a MIFED-re, Milánóba, és gyakorlatilag állandóan filmeket néztem, találkoztam egy csomó olyan, akkor ismertem meg egy csomó olyan alternatív forgalmazót, aki nekünk szóba jöhetett, de mondjuk Pádovába találtam meg a Török fürdőt, $500 vettem, szóval ez akkoriban ilyen hihetetlen volt, vagy a Marin Karmécz Párizsban, akinek azóta rengeteg mozia van. Tehát, hogy nagyon-nagyon lépésről lépésre ugyan, de ilyen nagyon intenzíven és gyorsan haladtak a dolgok. És ugye egyrészt volt ez a mozis program, másrészt volt ez a kisebbségi tematika,
amelyel így próbáltuk azt elérni, hogy ennek a mozinak legyen egy ázsiója. Na és e köré elkezdtek aztán gyűlni a különböző csoportok, különböző emberek, tehát akkoriban azért szerintem mindenki megfordult a moziban. Kormányhivatalnokok bejöttek egy ilyen programra, beszélgetésre, és ugye nem csak egyedül jöttek, hanem azért valami kisebb szakértői stáb is jött velük. Ambrus Ági ma is az ENSZ emberi jogi menekültügyi szakértője. A moziban menekültekkel foglalkozó vetítéseket szervezett, amire addig nem volt példa Budapesten. Maga a mozi valahogy úgy jött létre, meg úgy készült el, hogy ilyen baráti összefogásra, tehát hogy együtt csináltuk ezt, meg azt, meg azt. Ugye most már a cirkó ilyen nagyon, mint egy profi, alternatív mozi működik, de hogy abban az időben ez azért egy ilyen más jellegű dolog volt, és pont ezért szerettük. Körülbelül 22 évvel ezelőtt én illetőleg egy kis csapat kezdte el szervezni a budapesti Art Museum hálózatot, ami létrejött 13 mozival, és egyszer csak megjelent a színtéren 15-16 évvel ezelőtt a Circo Geysir. Magyarországon a mozik 5%-a mellett van zöldséges. Európában ez az arány 11%. Csak nézzük, hogy mit csinálnak ez a srácok, és azt mondtuk, hogy nagyon lelkesek, és nagyon jó filmeket hoznak be. A cirkó ma is az egyetlen független ártmozi a városban. Hát nézze, nekünk volt felesleges székünk, mert felújítottunk mozit, most ezeket ki lehetett volna dobni, illetőleg nagyon kicsi, nagyon alacsony áron lehetett volna csak értékesíteni, és hát a srácoknak tényleg szükségük volt rá, hát miért ne adjuk oda, hát legyen egy jó mozi. Volt egy ilyen érzeted, hogy ez nem csak egy mozi, hanem itt valami más, itt van egy ilyen szellemi sűrítmény. Tehát biztos, hogy itt hogyha érdekel a művészet, akkor jó helyen jársz. De mondjuk annak nagyon örülök, hogy mi csináltunk először Tarbéla összest, amire a Tarbéla mindig eljött. És a sátántangó után nagyon hosszan, hajnali 2-ig ott maradt a közönséggel, akikkel effektíve, tehát a földön ülték végig. A diákok és a felnőtt közönség körében is népszerűek voltak a tematikus vagy szerzői vetítéssorozatok. Haneke retrospektív, Japán filmklub, vagy éppen Orson Welles filmjei. Mind teltházzal mentek. Tulajdonképpen ami a legkarakteresebb volt a Lőrinc paptéren, és nem tudom, hogy szóródott szét, ez egy jó pofa akció lenne megpróbálni összegyűjteni, ugye ezeket az Elkozowski féle kutyákat, amikből volt ott mondjuk 15 darab, cirka, és nagyon meghatározták azt az előteret, meg úgy szerintem sokak emlékében még mindig élnek ezek a kutyák. Már elkezdő ugye a régi helyen is az, hogy mindenütt Elkozowski kutyái, meg farkasai voltak körbe, az eleve ad egy ilyen hangulatot. A Tigrist Péter ismerte, ugye még a Hunni a moziból, és hát úgy berobbant közénk az őrületes energiáival. Feltétlen fontos, hogy az ő kapcsolatait mindet beépítette a moziba, és nagyon nagy szeretettel volt az egész felé, és nagyon sokan erő jött belőle. 20 évvel ezelőtti énünk, ahogy ilyen nagy keresésben volt, az ott mind megtaláltunk valamit, szóval hogy mindannyian szívesen mentünk, és szívesen csináltuk, és jó volt egy közös dolgot csinálni. Mindenféle rábeszélés, meg megbeszélés nélkül. Szinte minden nap ott voltunk, úgyhogy nem is egyeztettük, hogy ott leszünk, csak mindenki megjelent. Volt egy utcai telefon bent a moziban, egy ilyen bordó, bakelitszerű műanyag, ami a városban egyedüli módon ingyenes volt, tehát ha 2 forintos az átszaladt rajta, és újra be lehetett dobni, tehát egy ilyen tök jó szerkezet, és a Péter valószínűleg milliókat fizetett a különböző haverjainak a hosszú szerelmes telefonbeszélgetéseire, de ezt tőle kell megkérdezni, hogy ez mennyibe is került.
először ilyen komoly sztárral, én a Cirko Gejzír moziba találkoztam. Lehetetlennek tűnt, hogy ki volt írva, de te akkor még ilyen ócska plakátok voltak, én nem tudom, is ki volt írva, hogy Ben Gázzárával beszélgetés, azt hiszem, tartja Orsós László Jakab, ha jól emlékszem, mit tudom, szerdán este 8-kor néztük, mi van? És akkor lementünk, ott ültünk, várakoztunk, és tényleg megérkezett Ben Gázzárra, és akkor emlékszem, hogy jöttek le, és ott beszélni, mondta, hogy ez egy pici klub, hogy ez biztos jó, de ott röhögtek is valamit, hogy engem mindig ilyen kis klubokba hívnak, tehát ez meg nem tudom, hogy pince, ez egy pincehelység, hogy le kellett menni, hogy na, le kell menni, ez az én helyem. Engem mindig ide hívnak le. Kész, tehát ez... Még sose hívták, úgyhogy föl, nem, ő megy le a föld alá, ez az underground sztár, persze. Bementem reggel, délelőtt, és ott leültem a vágógép mellé, mert egy vágógép volt akkoriban a pénztár, és azon volt a számítógépünk, és egyszer csak hallom, hogy valaki jön ki a moziból, és egy nagyon barátságos, kedves homeless ott aludt a kanapén egész éjszaka. A moziban ma sem tilos aludni, hangosan enni azonban az. Tony Gatliffnak volt 2 filmje, a Gaggio Dio meg a La Csodrom, ami hosszú évekig vitte a mozit. Senki más nem játszott akkoriban ilyen filmeket. És a Saura tangója volt még hasonló, és a Törökfürdő. Tehát ezek vitték a mozit évekig. Aztán az Adél elment Olaszországba, ha jól emlékszem, divatot tanulni. Én visszamentem a szakmámba, és döbbenten láttam, hogy a Péter milyen hihetetlen módon egyre szakszerűbben intézi a dolgokat, és ilyen kifejezéseket kezdett használni, hogy reklámkampány. Reklámkampány. Hogy üzleti terv. Üzleti terv. És akkor tapasztaltam, hogy évről évre profiban menedzseli. Csúnya kifejezés, de mégiscsak erről van szó, hogy egyre szakszerűbben vezeti a mozit, és megszűntek ezek a problémák, hogy most hogy érkezik ide a film, vagy egyáltalán itt van-e, hogy az van-e műsoron, ami meg lett hirdetve, hogy tehát nagyon, nagyon szakszerűen profin kezdett el működni, és úgy veszem észre, hogy egyre inkább. Nagyon izgalmas volt ezt követni, hogy a Péterből hogy lett üzletember, és hogy próbál ennek megfelelni, és felel meg, és a saját karakterét hogy viszi ebbe bele, vagy hogy áldozza esetleg föl, vagy hogy formálja az üzletet a saját képére, ez nagyon érdekes. Ha a cirkó nincs, és nem, tehát hogyha akkor nem indul el a cirkó, akkor Magyarországon ma nem tudják szerintem, hogy ki az a Lars von Trier, szóval nem tudom, tehát hogy ahhoz kellett egy ilyen erő, ami ezeket így vagy forszírozza. Hogyha csak azt a 3-2 termet nézem, meg a filmeket, amiket csinál, meg az zöldségest mellette, akkor az biztos, hogy ha nem lenne neki helyek a városban, akkor egy sokkal barátságtalanabb és kellemetlenebb hely lenne Budapest. Az, ami a cirkóban van, az egy totál mágia, és az egy teljes elszállás ahhoz képest, ami az igazi, illetve nem igazi, de ami a realitás. És nekem ez valahogy így összejön, hogy ez a szórakozás luxusa. Szóval bizonyos értelemben intellektuális luxus a cirkó is, meg a narancs is, csak ezek nélkül nincs működő társadalom. Nekem nagyon hozzátartozik az élményeimhez az iroda ott hátul, ami egy olyan munkahely, ami Magyarországon nem jellemző, vagy jellemző, csak én körülöttem talán nem olyan sok van. Ahogy ott, akik ott dolgoznak, ahogy ott dolgoznak, amilyen körülményeket teremtenek ott maguk köré, ez egy olyan sajátos, és nem olyan... Nekem az is nagyon tetszik. Én nem tudom, tehát szerintem a Cirko Gejzír egy olyan mozi, ahová lemész, és ott biztos, hogy nem látsz rossz filmet. Tehát, hogyha gondolkodás nélkül lemész, és azt mondod, hogy tényleg tök mindegy. Legyen bármi, jöhet egy akármilyen dráma, tragédia, végjáték, lehet spanyol, német, argentin, mexikói, tájföldi,
akármilyen, tessék, itt vagyok, adjatok egy indiai filmet, jó? Oké, most egy indiai filmet nézzük, akkor se történik semmi baj, tehát biztos, hogy jó kezekben vagy. Ennyi, hát mindig ugyanarról van szó, érted? Jó ízlés, és van benne valami gondolat. Tehát, hogy többnyire a saját ízlésem szerint válogattam. És többnyire, amire azt gondoltam, hogy illik a cirkóba, az mind nagyon tetszett, és akkor volt még egy-kettő, ami nem volt annyira a kedvencem, viszont azzal meg tudom, hogy lehetett pénzt csinálni, és akkor azt is megvettem, de azért azokat is szerettem. De igazából a saját ízlésem szerint, tehát, hogy az volt a cirkos, amit szerettem. Olyan ügyesen sikerült felépíteni a Péternek ezt a koncepciót, gyakorlatilag az elejétől kezdve, hogy mindig az a fontos, hogy megtalálja a saját közönségét, és a cirkónál úgy tűnik, hogy ez sikerült. Sokszor tapasztaltam azt, hogy a világ utolérte a mozit. Tehát, hogy olyan dolgokról szóltak ezek a filmek korábban, jóval korábban, amik aztán később kerültek be a tananyagba, a közbeszédbe, már teljesen általános és normális dolognak tűnt, hogy legyen kisebbségi jogok, emberi jogok, női jogok, amiről a mozi már sokkal korábban beszélt. Tehát valahogy a világ utolérte, és ilyen értelemben egy igazi művészi és civil missziót teljesített. Egyedülálló szerintem, hogy szolgáltat valami olyasmit, amit egy közösségi élményt, minőségi élményt szolgáltat, és eltanulta a for-profit szférától a hatékony működést, és minden szempontból klasszis. Azért is drukkolok a cirkónak, mert ők egy teljesen sajátos utat választottak az életben maradáshoz. Nevezetesen a saját moziuk számára vásárolnak saját maguk filmeket. De ez egy nagyon keserves killódás lehetett, ahogy én ezt láttam, mert ahhoz, hogy egy saját mozira filmet lehessen vásárolni, ahhoz először saját törzsközönséget kell építeni. És szerintem ez az életben maradási esélye a cirkónak, hogy ezt a törzsközönséget sikerült felépítenie, és erre lehet alapozni. Az, hogy direkt csatorna van a forgalmazás és a mozik között, az az egyetlen módja annak, hogy igazán gondozhassa ezeket a tartalmakat, hogy igazán azt mondhassa, hogy én ebben a moziban ezt szeretném vetíteni. Nagy valószínűséggel, hogyha egyébként csak forgalmazná, vagy csak moziba tűzne, sokkal több akadályba ütközne az, hogy ténylegesen olyan műsort állítson össze, amit ő fontosnak tart. Tehát, hogy ez jóformán itt az egyetlen működő modell erre. És ez egy nagy vállalás nagyon. Tehát, hogy nyilván aki nem tudja szakmailag, ez egy elég komoly kockázattal járó vállalás. A cirkó 20 év alatt 240 saját filmet vásárolt. Különböző pincékben 350 darab 35 mm-es kópia van meg a mai napig. Ezek összesen 1645 km hosszúak és 7,8 tonnát nyomnak. 12 éven át azokat a filmeket néztük a cirkóban, amiket Bánkuti Zsuzsi választott. Ma az egyik legnagyobb nemzetközi forgalmazónál dolgozik Németországban. Nem olyan rég került szóba, hogy a cirkó az egyetlen. Tehát, hogy abszolút az van, hogy a cirkó az egyetlen és a legfontosabb, és az utolsó mohikán, vagy nem tudom, keresztes lovag, akik még mutatnak be értékes filmeket, és akik még tényleg azért veszik meg a filmeket, mert szeretik, meg úgy kezelik a filmeket, ahogy kell, meg szeretettel, és gondoskodással, és odafigyeléssel, és abszolút ez a visszhang. A közönség is nagyon sokat változott, Budapest is nagyon sokat változott, a befogadók, a filmek, tehát, hogy tényleg egyszerre minden befogadási szokások, minden egyszerre változott, de az, hogy még mindig van egy hely, ahol be lehet menni, végső soron sötét lesz, székek vannak, és mozi előadás indul, az valószínűleg egy ilyen helyettesíthetetlen helyzet. Mindenki el akar menni otthonról. Lehet, hogy van 2-3 év, amíg jó otthon ülni és nézni a nagy tévéket, de egy idő után mindenki szeretne kimozdulni otthonról. Tehát, hogy amíg az ember ki akar mozdulni otthonról, addig meg kellenek olyan helyek, ahova ki lehet mozdulni, és át lehet azt élni együtt, amit egyedül nem tud átélni az ember.
1994 óta 40 000 vetítésen 380 000 néző vett jegyet a cirkóba. A nyitáskor 100 forintba került a jegy, ma 1490 forintba. Ha az a profizmus, érted, hogy pénzgyár legyen, akkor az természetesen ez egy nem profi hely, szerencsére. De én sokkal inkább manufaktúrának látom, sokkal inkább egy olyan műhelynek látom, ahova az ember szeret bemenni, mert még mindig kézzel csinálják a dolgokat. Én Fodor Anna vagyok, és 6 éve kezdtem el itt önkéntesként dolgozni, és azóta különféle feladatokat láttam el, voltam pénztáros, főztem kávét, és ma a filmbeszerzésért vagyok felelős. Amikor felkerültem ide, és először találkoztam a Zsuzsival, akivel szembe ültem 6-7 éven keresztül, akkor, mert hát így rendszeresen feljártam azért Pestre, és bementem ebbe az irodába, oda le a pincébe, és az volt a benyomásom, hogy valami nagyon nagy baj van, és ezért most itt ebbe a pincébe kell meghúzni magunkat. De hogy egyáltalán nem gondoltam volna, hogy ez egy iroda. És akkor ehhez képest meg tényleg az Apollo után ide kerültem, és akkor beültem a székbe. Igazából még az elején, amikor a Péterék elkezdték ezt a cirkós mozizást, én azóta benne vagyok. Alapvetően önkéntesként dolgozom, és itt elől a pénztárban. Ez nagyjából heti 1-2 napot jelent, általában a péntek szokott, illetve a kezdetek óta a péntek az én napom, ahhoz így eléggé szoktam ragaszkodni. Rögeszmémmé vált, hogy én csináljam a szilvesztert. A napi átlagos nézőszám 2013-ban 72 fő volt. Szilveszterkor 352-en voltak. Cirkós Robi vagyok, a mozigépész, bár most már ez a mozigépészség, ez már kezd összemosódni azzal, hogy egy általános mozissággal foglalkozunk, pénztározással, a nézőkkel való kapcsolattartással, épp úgy, mint a gépek elindításával, és ebben már nem én vagyok az egyedüli szereplő, mert a pénztárosok ugyanúgy értenek a vetítéshez is, mint én. Én Torai Katalin Ráhel vagyok, és most a CEU-ra járok doktori képzésre, és tulajdonképpen az egész egyetemi tanulmányaimat végigkísérte a cirkós életem. Egyrészt van, amikor törzsvendégek jönnek, és akkor a legdurvább művészfilmeket lehet így elemezgetni velük, vagy pedig amikor olyanok tévednek be, akiknek fogalmuk sincs, hogy mi ez a hely, és ilyen döbbenten néznek körül, hogy ez egy mozi, és amikor úgy jönnek utána ki a filmről, hogy ezt az ilyen alternatív mozi fogalmat, amit számomra mondjuk a cirkó jelent, azt így megértették, vagy meg is szerették egy kicsit. Ja, guten Tag, Hanneke. Ich wünsche dem Circo-Kino herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag und weiter viel Erfolg. Wiederschauen. Happy birthday, Circo. Happy birthday, Circo. 20 good years, 20 more to come. Have a good day.